Szűk keresztmetszetek. A legtöbb cég azért nem halad, mert nem ismeri fel őket. Gondoljatok bele, hogy te állandóan erőforrásokat teszel mindenre, hogy növekedjen az értékesítésed, a leadek, de valamiért a céged nem abban a tempóban növekszik, mint amire te számítasz. Mert hiába van jó leaded, hiába van jó értékesítésed, ha végül tegyük föl, maga a kiszolgálásban van egy szűk keresztmetszet, nincs elég kollégád, aki kiszolgál az ügyfeleket minőségében. Vagy ha te egy logisztikai terméked van, vagy valamit ki kell szállítani a végén, lehet, hogy eladtok 60 000 darab mosógépet, de végül nem tudjátok kiszállítani, az ügyfelek panaszkodnak, nem jutnak el hozzájuk. Az egyik legélesebb elme, akitől szoktam tanulni és olvasni, ő az, aki azt mondta, hogy a legeslegjobb módszer, hogyha felismered a szűk keresztmetszetet, már pedig mindig van szűk keresztmetszet. És most figyeljetek jól, ez a lényeg. A szűk keresztmetszethez optimalizáld a cégedet. Tehát az azt jelenti, hogy ha te most éppen csak 100 mosógépet tudsz kiszállítani, akkor az egész céges működésedet vidd le olyan szintre, erőforrások szintjén, hogy csak 100 vagy 102 mosógépet adjanak el, rendeljenek be, és utána a felszabaduló erőforrásodat pedig csak arra koncentrálj, hogy ezt a szűk keresztmetszetet megold, kitágítsd, javítsd azt a részét. Tehát ne pocsékold szét a növekedési erőforrásodat mindaddig, amíg a szűk keresztmetszetet nem oldottad meg. És ahogy azt elkezded megoldani, megint az erőforrás vissza tudod csoportosítani. De addig tök felesleges, mert semmi más nem csinálsz, csak egyre több problémát halmozol föl, mert a szűk keresztmetszetet nem oldottad meg. Ismerd fel a szűk keresztmetszetet, csoportosítsd át az erőforrásaidat, és amikor látod, hogy kezded megoldani, akkor megint az erőforrásokat lehet visszavinni a növekedés irányába. Sok sikert!